Sziasztok! A mai videóban My Little Pony Cutie Mark Crew figurákat fogunk bontogatni, mert én ezeket egyszerűen imádom őket, annyira aranyosak, hogy ez valami fantasztikus. Hoztam egy 5-ös szettet, amiben ugye 4 látható és 1 zsákba macska figura van, valamint az első és a második szezonból vegyesen zsákba macskát, hogy lássuk is, hogy mi van ezekben. Először az 5-ös szettet fogjuk megnézni. Itt van a hátulján, hogy mik vannak az 5-ös szettekben, a második szériából 2 darab 5-ös szett került a piacra, ebbe főleg Equestria Girls, ebbe pedig főleg pónik találhatók, az 5. figura pedig ugye meglepetés. Volt itt belül egy óriási papírka, amin ugyanazok a pónik láthatók, amik a doboz hátulján, illetve az ebből a szedből összegyűjthető összes póni itt van, ugye? Ez a második szezon. 24 darab figura gyűjthető össze, vagy zsákba macskából, vagy 5-ös szedből. És ezek annyiban különböznek az elsőktől, egyrészt, hogy a kis tárgy, amiben csücsülnek most már tényleg, nagyjából mindegyik valamilyen tárgy, nem pedig ennivaló, és van köztük olyan, például ez a Rarity is csillámos, ez a Pinkie Pie is csillámos, illetve vannak új karakterek, mint például ebben a szériában van Luna, vagy Big Mac, vagy például Starlight, úgyhogy én nagyon örülök ennek a sorozatnak, úgyhogy lássuk is mindjárt az 5-ös szettet. Itt van az örökké vidám kis Pinkie Pie sellő póni formában. Nagyon cuki. És ő egy ilyen kis csörgő dobot kapott, amiben szépen bele is tud ülni. Ugye ezekre a figurákra jellemző, hogy a szívecske alakú kis talpat az 5-ös szettekben nem csomagolják bele, így ők csak a saját hangszerükkel, illetve más kiegészítőjükkel találhatók meg ezekben a dobozokban. És ez a szett kifejezetten hangszeres, úgyhogy itt mindenkinek valamilyen hangszer jutott. Itt van a következő Rainbow Dash, aki már póni formájában látható, és hozzá egy trombitát csomagoltak, amiben ő szépen bele tud ülni. Itt van az én nagy kedvencem, a kis Rarity, szintén póni formában, az ő hangszere pedig egy hegedű, vagy nagybőgő, vagy cselló, vagy egyéb vonós hangszer. Nekem ez hegedű. És akkor őt is így szépen bele tudjuk ide ültetni. Az utolsó figuránk pedig Lyra, azok közül, aki ugye látható volt az 5-ös szedből. Ez a figura azért különleges, mert ő csak is és kizárólag ebben az 5-ös szedben található meg, őt zsákba macskaként nem lehet megtalálni. Ő pedig egy zongorát kapott. Így jön is ide a sorba. És akkor lássuk, hogy ki is a meglepetés figura. Ez pedig nem más, mint ez a kis DJ Pony, aki ugye az első szériában zsákba macskaként megtalálható volt. Ő pedig egy dob szettet kapott kiegészítőnek. Egyébként bármennyi 5-ös szettet is vesz valaki, mindegyikbe ugyanez lesz a meglepetés karakter, szóval nem az van, hogy a 24-ből bármelyik lehet, csak ez az egyfajta van benne. És akkor nézzük a zsákba macskákat, először az első szezonosat, ami ugye egy rózsaszín, egy ilyen elég erős pink dobozkában található meg. A doboz hátteréből nekem már van sejtésem róla, hogy ki lesz a karakter. De mindjárt meg is nézzük, hogy ki ő. Igen, ő nem más, mint Rainbow Dash, ráadásul Sellő Pony verzióban. Nagyon cuki. És ugye ezekhez a karakterekhez, mivel zsákba macska jár a kis szívecske alakú talp, illetve ő egy sushi kiegészítőt kapott, amiben bele is tud szépen csücsülni, nagyon aranyos. És ugye a kis papírkáján van róla egy kép, illetve a hátulján ugye itt van az összes, ami az első szezonban megtalálható az 5-ös szettekkel együtt. Itt van a második első szezonos. A háttér egyébként nem sokat mond, azt leszámítva, hogy szerintem Sellő Pony lesz.
egy ilyen bőröndöt kaptunk mellé, ő egy bőröndben csücsül. És nem más, mint a Pony Rainbow Dash, akkor végül is nem Sellő Pony lett belőle, pedig ez egy víz alatti kép szerintem. Megtévesztő, de ő egy Pony Rainbow Dash, és nagyon cuki. A képen pedig szintén ő van, a bőröngyével együtt, utazásra készen. És akkor itt vannak a második szezonosok, itt rajta van az árcédula, is látszik, hogy milyen borsos áron vettem, ahhoz képest, hogy milyen pici, és hogy zsákba macska. No de, már is nézzük, hogy megérte-e, nézzük, hogy milyen figura van benne. Ez ugye annyiban különbözik az első szezontól, hogy lila színű dobozkája van, nem ilyen rózsaszín, de egyébként ugyanúgy kinyitható, a belsejében benne van a póni, a lista, és szerintem ez egy rarity. Így első ránézésre meg is nézzük, hogy pontosan micsoda. Egy kis cipellőt találtunk itt, kis üvegcipellő, mint hamupipőkének. És egy Equestria Girls Rarity. Hát igen, és akkor ő így ebbe bele tud állni szépen. A listán, mint az eddigiekben is láttuk, a hátulján a karakterről készült képecske látható, illetve itt van mindenki, aki a sorozatból összeszedhető. Ugye ezt az ötös szettet bontottuk ki egy pár perccel ezelőtt. És akkor az utolsó minden reménységem ebben a zsákba macskában van, hogy valami olyat fogok ki, ami még nincs meg. Ilyen lesz a háttere ennek a dobozkának. Nem nagyon van ötletem, hogy ki lehet benne, de már is megnézzük. Itt egy torta. És na ne, hogy egy Equestria Girls Pinkie Pie. Aki az előző Cutie Mark Crush videót látta, az tudja, hogy én nem szeretem az Equestria Girls-t, ezért a második szezonból csak azt fogtam ki. Hát jó, egyébként Tündér Janior, szóval akinek ezek tetszenek, azoknak bátran ajánlom a gyűjtését, mert nagyon tényleg szuper aranyosak, csak én nem igazán vagyok a rajongója ezeknek. No de a papírkáján szintén ott van egy kép a ember formájú Pinkie Pie-ról, és ugye a hátulján a lista az összes többi póniról. Hát ezeket a pónikat sikerült most kifogni ebben a félig zsákba macska bontogatós videóban. Én továbbra is imádom ezeket a pónikat, szerintem szuper cukik, bár lassan egy itipicit sem hasonlítanak az eredeti pónikra, az eredeti My Little Pony figurákra, ugye? No de, cukiságból sosem elég. Írjátok meg, hogy nektek melyik tetszett ezek közül a legjobban, gyűjtitek vagy nem gyűjtitek ezt a sorozatot, illetve melyik az a karakter, akit nagyon szívesen látnátok Cutie Mark Crew figuraként. Én köszönöm a figyelmet, sziasztok!